Köszöntjük kedves nézőinket, köszönjük szépen, hogy még mindig velünk tartanak. Rögtön folytatjuk Pirka című műsorunkat. Mária Volarova a vendégünk, aki a Vendéglátóipari Múzeumban tegnapig megtekinthető Frigyes-Fiedler kiállításról fog nekünk mesélni. Jó reggelt kívánok! Dobré ráno, prajem. Dobré ráno. Az első kérdésem tulajdonképpen ez a tegnapi finiszással kapcsolatban, hogy hogyan kapcsolódik ez a kiállítás a magyarországi, vagy nevezzük el a régi magyarországi zsidó kultúrához, a régi magyarországi zsidó gyülekezethez, zsidó kultúrához általánosságban. Prva otázka je o tom, že ako sa včerajšia výstava viaže vôbec ako k Uhorsku, k bývalému Uhorsku a ako sa viaže ako k židovskej kultúre vôbec. Asi hlavným protagonistom, ktorým bol Frigyes-Fiedler. Valószínűleg a főszereplő által, aki a Fiedler Frigyes volt. Ktorý bol židovského pôvodu, narodil sa v niekdajšom Vágujheli, dnes je to Nové Mesto nad Váhom. Zsidó származású volt, Vágujhelyen született, ma a város neve Nové Mesto nad Váhom. Po štúdiách sa presťahoval do Budapesti, kde začal vlastne s výrobou čokolády. A tanulmányait befejezve átköltözött Budapestre, és itt elkezdett csokoládét gyártani. Svoje továrne alebo aj obchody mal v rôznych významných európskych mestách. Különböző jelentős európai városokban nem csak gyártott, hanem üzletei is voltak. A nakoniec sa presťahoval do Anglicka, kde viac ako 20 rokov piekol narodeninové torty pre Churchilla. És végül is kiköltözött Angliába, és 20 éven keresztül ő volt a Churchill születésnapi tortáinak a szállítója. Na most, milyen volt a kiállításnak a fogadtatása? Ha jól értem, azért több ideig volt megtekinthető a Vendéglátóipari Múzeumban. Sikerült bevonni a magyar zsidó közösséget? Ennek a szintén csak magyar származású, de a mai Szlovákia területén élő zsidó embernek az életútjának a feltárásában? Aká bola výstava? Ako prijali túto výstavu ľudia? Boli ste tam včera, videli ste, ako maďarskí židia prijali túto výstavu? Či sa podarilo to nejakým spôsobom priblížiť jeho osobnosť? Tak môžem povedať len z toho, čo som videla včera, alebo čo som zavnímala už z príprav výstavy. Én csak arról tudok beszélni, amit tegnap láttam, és amit a kiállítás előkészítése alatt észleltem. Keď už som hovorila s kurátorom výstavy, pánom Zsoltom Szárim, tak mi hovoril, že v podstate mal veľmi málo materiálov predtým, ako začal pripravovať výstavu. Amikor beszéltem a kiállítás kurátorával, Sári Zoltán úrral, akkor azt mondta, hogy rendkívül kevés anyag állt rendelkezésére, amikor megkezdte a kiállítást. A postupne, keď sa začína taký výskum a prípravy, tak vlastne objavoval za chodu rôzne zaujímavé materiály a dokumenty aj tu priamo v Budapesti alebo v Maďarsku. És menet közben, mikor elkezdte szervezni a kiállítást, menet közben szerzett anyagokat, dokumentumokat itt Budapesten. Myslím si, že Floris, ako sa neskôr premenoval, bol naozaj veľmi významnou postavou. Én azt hiszem, hogy Fór is, mert később ezt a nevet vette föl, valóban egy jelentős személyiség volt. A myslím, že sa múzeu podarilo priblížiť jeho osobnosť, ako aj jeho prácu. És a kiállítással sikerült közelíteni hozzám, sikerült bemutatni a munkáit. Mne sa výstava osobne veľmi páčila, tá bude putovať do Londýna a máme veľký záujem ju preniesť na budúci rok v rámci fesztivalu do Nového Mesta nad Váhom. És rendkívülen tetszett nekem a kiállítás innen Londonba megy, és én szeretném jövőre a Szlovák Zsidó Kulturális Fesztivál alkalmából áthozni Vágujhelyre. Na most, ha már beszéltünk a Szlovák Zsidó Fesztiválról, ha jól tudom, akkor minden év nyarán, körülbelül a nyár elején szokott erre sor kerülni. Keď už hovoríme o Slovenskom židovskom kultúrnom festivale, tak ak dobre viem, tak začiatkom leta sa uskutoční táto akcia. És javítson ki, a tévedek, de ha jól tudom, akkor Vágujhely tulajdonképpen a két világháború közötti Magyarország harmadik legnagyobb zsidó közösségével rendelkezett. A ak dobre viem, tak opravte ma, keď zle poviem,
tak Nové Mesto nad Váhom medzi dvomi vojnami patrilo medzi jedných najväčších miest, kde žili Židia. Že to bolo tretie najväčšie židovské mesto. Tretia najväčšia obec židovská bola už v roku 1785. Már 1785-ben Takže po Budapesti volt a harmadik legnagyobb zsidó város, Budapest, Pozsony, és utána jött Vágóhely. És vajon a nyári zsidó, a szlovák zsidó nyári fesztivál keretén belül úgy érzik, hogy van elég művész, akit be tudnak mutatni, mert tudom, hogy amikor a Magyarországi Zsidó Nyári Fesztivál esetén minden évben egy problémát jelent olyan művészeket hozni, akik nem modern énekesek. Tehát borzasztó nehéz régebbi művészeknek az anyagait bemutatni, már csak azért is, mert a világháborúban a legtöbb megsemmisült. Önök hogyan tudnak tulajdonképpen ezzel a problémával szembenézni? Ako sa postaviť z očí voči tomu problému, že je ťažko získávať nejakých umelcov, ktorí predstavujú ešte tú starú dobu. My vieme v Maďarsku, keď každoročne usporiadame festival, ako ťažko zháňame na to ľudí, ktorí by vystupovali a ktorí by nám ukázali tú starú kultúru. Fesztivál židovskej kultúry v Novom Meste nad Váhom mal tento rok 5. ročník. A mi fesztiválunk most 5. éve került megrendezésre Vágóhelyen. Iste váš fesztivál je starší. A bizonyos önök fesztiválja idősebb már. Takže musím povedať, že zatiaľ som nemala nejaký problém s obsadzovaním programov a čo sa týka umelcov. Be kell vallanom, mostanáig még nem volt problémám, ami a program összeállítását és a művészek meghívását illeti. Fesztivál židovskej kultúry v Novom Meste nad Váhom je multižánrový, niekoľkodňový fesztivál, medzinárodný. Ez többnapos, multizsáneres, nemzetközi fesztivál. A v podstate prinášame skutočne od hudby cez divadlo, filmové premietania až po gastronómiu. És a zene, film, színháztól kezdve gasztronómián keresztül mindent bemutatunk. A snažíme sa hľadiť aj späť, prinášať aj históriu. Vždy pripomenieme aj záležitosti holokaustu a tej tienistej stránky histórie, ale s tým, že smerujeme dopredu a chceme prezentovať židovskú kultúru, ktorá je stále živá a ktorá má aj budúcnosť. Mi próbálkozunk azzal, hogy bemutassuk sokrétűen a zsidó kultúrát. Természetesen kell foglalkoznunk a holokauszttal is, de mi előre nézünk, és előre látunk, és ezt szeretnénk mi tovább fejleszteni. Van arra lehetőségük is, hogy fiatalabb, jelenleg működő zsidó művészeket mutassanak be? Macie możliwość byście przedstawili mladých židovských umelcov, ktorí teraz tvoria, pracujú? Áno, ja osobne som profesionálny hudobník. Én itt természetesen most is egy profi zenész vagyok. A napríklad máme takú československú hudobnú kapelu. És van egy úgynevezett cseh-szlovák zenekarunk. Volá sa Hudba na tanieri. Úgy hívjuk, hogy zene a tányéron. A vznikla tým, že máme radi dobré jedlo a máme radi dobrú hudbu. És azért hoztuk létre, mert szeretünk jól lenni, és szeretjük a jó zenét is. A radi aj varíme, že to jedlo pripravujeme. És szeretünk főzni is, tehát mi főzzük az ételeket. Takže ja ako hudobník, skladateľ a klavirista zhudobňujem recepty židovskej kuchyne. Én zenész vagyok, zongorista, és zenére változtatom, azt kell mondani, a zsidó ételeket. A je to náš súčasný pohľad na tú kultúru, tradície a podobne. És ott mutatjuk be, hogy jelenleg mi hogyan látjuk a hagyományokat, hogyan látjuk a zenét. A vlastne v rámci koncertov ponúkame ochutnávky jedál a spoločné stolovanie ľudí prepája. Sú tam potom debaty o tom, o rôznostiach v našich kultúrach, kuchyni a je tam taký väčší priestor pre dialog a vzájomné spoznávanie sa aj s nežidovským publikom. És a közös étkezések összehozzák az embereket. Az étkezés közben lehet beszélgetni, és az étkezés megkönnyíti azt, hogy a nem zsidók is bekapcsolódnak
bekapcsolódjanak ebben a tevékenységben. Takže sme v kontakte s mnohými umelcami, mladými, skutočne 30+, či už z Rakúska, z Holandska, z Čiech, ktorí prinášajú do tých tradícií židovských také akési nové súčasné pohľady a vnímanie. Mi kapcsolatban állunk osztrák, holland, cseh fiatalokkal, fiatal művészekkel, és ők bemutatják azt, hogy mivel lehet gazdagítani a hagyományokat. Hát sajnos ennyi időnk volt ma, de mindenképpen javasoljuk nézőinknek, hogyha alkalmuk van, akkor menjenek tovább Londonba megnézni Friedler Frigyes kiállítását. Onnan mindenképpen örömmel tölt el bennünket, hogy legalább itt Közép-Európán a zsidó kultúrának a művelői és a promótálai tudnak együtt dolgozni. A Szlovák Zsidó Fesztiválhoz további nagyon-nagyon sok sikert kívánunk. Köszönjük szépen tolmácsunknak. Žiaľ, mali sme len málo času, ale každému navrhujem to, aby išiel do Londýna a pozrel si túto výstavu, lebo ako vieme prispieť ako k ďalšej tvorbe v židovskej kultúre. A ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste prišli a ďakujem aj za tlmočenie. Ďakujem za ten krátky čas a pozývam vás na fesztivál budúci rok v júni. Köszönöm szépen ezt az időt, és engedje meg, hogy meghívjam Önt a jövő évi Zsidó Kulturális Fesztiválra, Vágóhelyre. A Heti TV természetesen jelez, nagyon szépen köszönjük a meghívást, élni is fogunk vele. Kérem, maradjanak velünk a továbbiakban is. Köszönjük szépen! Ďakujem pekne a Heti...